Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit ismét egy újabb YouTube videóban, amiben egy nagyon érdekes jelenségről lesz szó, ami nem más, mint a likviditásnak a jelensége, ami a legtöbb félreértést és bizonytalanságot szokta okozni, főleg az SMC kereskedők körében, ugyanis ezek azok a kereskedők, vagy ők azok a kereskedők, akik a leggyakrabban használják ezt a jelenséget a stratégiájukban, ettől függetlenül természetesen más stratégiákban is megjelenhet, de talán ez az a jelenség vagy eszköz, ami a legtöbb bizonytalanságot szokta okozni, viszont ebben a videóban át fogjuk nézni először a mögöttes tartalmát, pontosan mi a likviditásnak az elméleti háttere, utána megnézzük a különböző megjelenési formáit, hogyan lehet azonosítani ezt a jelenséget megfelelően a charton, utána pedig a gyakorlatban is megnézzük azt, hogy hogyan is tudjuk azonosítani megfelelően, tehát először a videó első részében megnézzünk egy elméleti hátteret, utána lényegében különböző alakzatokat, különböző formációkat nézzünk meg, amelyek segítségével valószínűsíthető, hogy hol helyezkedik el jelentős likviditás, illetve ezután pedig megnézzük azt, hogy hogyan lehet ezt megfelelően a grafikonon is azonosítani. Szóval összességében, hogyha megnézzük, hogy mi a likviditásnak a jelensége, ugye a piacon az árakat a kereslet és a kínálat alakítja ki, a kereslet és a kínálatnak az aránya alakítja ki ugye a piacon megjelenő árakat, és ezzel kapcsolatban a likviditás az gyakorlatilag azt jelenti, hogy mennyire könnyen, mennyire egyszerűen lehet felvenni egy adott pozíciót, ezt mindjárt pontosabban ki fogom fejteni. Elsősorban elég annyit megjegyezni, hogy a likviditás az az, hogy mennyire könnyed egy adott pozíciónak a felvétele, tehát összességében, hogyha fel szeretnénk venni egy pozíciót a piacon, be szeretnénk adni egy megbízást, főleg ugye piaci megbízásról van szó ebben az esetben, akkor annak a pozíció felvételének nincs jelentős árhatása a piacon. És ezzel kapcsolatban rögtön nézzük meg, hogy hogyan is néz ki egy likvid piac, illetve egy nem likvid piacnak az ajánlati könyve, hiszen ennek a segítségével sokkal egyértelműbb lesz az, amit az előbb mondtam. Ugye, hogyha megnézzük egy likvid piacnak az ajánlati könyvét, akkor jól látszódik, hogy itt minden egyes vonal egy adott ársávot jelöl, ugye itt jobb oldalon látszódik a különböző ár, és minden egyes vonal egy különböző árat jelöl, ugye egymás utáni árakról van szó ebben az esetben, és hogyha megnézzük egy likvid piacnak az ajánlati könyvét, akkor ebben az esetben minden egyes áron, egy adott piaci áron, jelen esetben, hogyha itt elnézzünk balra, akkor az 1.16322-es áron 10 millió dollárnyi megbízás van. Ugye az ajánlati könyvben kizárólag a beadott megbízások jelennek meg, tehát kizárólag a limit vagy a stop megbízások jelennek meg, ugye nyilván a piaci megbízás az nem szerepel az ajánlati könyvben, de a lényeg az az, hogy a likvid piac ajánlati könyvében minden egyes ársávon, árszinten jelentős mennyiségű megbízás helyezkedik el. Ez a kulcsfontosságú, ez különbözteti meg a likvid piacot a nem likvid piactól. Tehát ami a lényeg, és amit fontos megjegyezni ezzel kapcsolatban az az, hogy a likvid piacon minden egyes ársávon jelentős mennyiségű megbízás helyezkedik el, ezért ez összességében azt jelenti a kereskedés tekintve, hogy jelentős árhatás nélkül, jelentős árhatás nélkül teljesülnek a kereskedőknek a megbízásai. Tételezzük fel, hogy én ebben az esetben egy likvid piacon fel szeretnék venni mondjuk egy 100 000 dolláros pozíciót. Akkor azt minden további nélkül meg tudom tenni a következő árszinten, jelenleg ugye mondjuk itt helyezkedünk el a piros és a zöld vonal között, azt minden további nélkül meg tudom tenni, hiszen ugye a következő feljebb lévő árszinten 12 millió dollárnyi megbízás van beadva, az alatta lévő árszinten pedig 6 millió dollár. Tehát jól látszódik, hogy a 100 000 dollárnak nem lesz jelentős árhatása, a következő árszinten már teljesül is. Ugye, ha megnézzük, hogy mi kell a piacon egy adott pozíció felvételéhez, ugye ha vételi pozíciót szeretnénk felvenni, akkor azzal egyenértékű eladási pozíciónak kell lennie, illetve ugye fordítva. Ha sortolni szeretnék, akkor valakitől úgymond meg kell vennem azt az adott pozíciót. Tehát, hogyha megnézzük, hogy hogyan is néz ki a gyakorlatban ez, fel szeretnék venni egy long pozíciót, tehát venni szeretnék a piacon,
az összességében azt jelenti, hogy valakinek el kell adnia a pozícióját, valakitől meg kell vennem a pozíciót, ahhoz, hogy fel tudjam venni azt az adott megbízást, azt az adott pozíciót. Short pozíciónál ez szintén ugyanígy van. És pont ezt jelenti összességében a likviditás, tehát ebben az esetben, hogyha fel szeretnék venni mondjuk egy $100,000 értékű pozíciót, legyen szó egy lotos pozícióról, akkor azt long és short irányban minden további nélkül meg tudom tenni, hiszen jelentős megbízások helyezkednek el mindegyik árszinten. Ugye, hogyha megnézzük egy nem likvid piacnak az ajánlati könyvét, ez jellemzően alacsony volumenű instrumentumokról van szó ebben az esetben, például nagyon kicsi kriptókról, nagyon kicsi altcoinokról, vagy adott esetben ugye centes részvényekről, ahol nagyon alacsony a forgalom. Ezáltal előfordulhat az, hogy akadnak adott esetben olyan ársávok is, ahol nincs beadva jelenleg megbízás. Ebben az esetben pedig, hogyha megnézzük jelenleg, megint ugye itt vagyunk a kettő között, és beszeretnék adni egy $1 millió megbízást, akkor ebben az esetben gyakorlatilag ugye a következő ársáv az 600,000, tehát ezen az ársávon lévő megbízás az azonnal teljesül, a következő ársávon ugye $0 megbízás van beadva, és éppen ezért ezt úgymond át is ugorja az árfolyam. A következő ársávon $200,000 van, ez még mindig csak $800,000, tehát ez azt jelenti, hogy én ezen az árfolyamon adtam be a megbízást, viszont mivel annyira kevés megbízás helyezkedik el a különböző árszinteken, csak jóval feljebb fog teljesülni a megbízásom, hiszen itt fogja az árfolyam egész egyszerűen feltölteni, úgymond megfeleltetni az én pozícióm méretének a piacon lévő megbízásokat. Tehát valakinek ebben az esetben ugye a különböző árszinteken el kell adnia. Itt be van adva ugye már $600,000 megbízás, be van adva egy kettővel feletti ársávon $200,000 megbízás, viszont én $1 millió pozíciót adtam be, tehát ugye itt folyamatosan teljesülnek a különböző árszinteken a megbízások, és lényegesen magasabban teljesül az én pozícióm, az én megbízásom, mint az az árfolyam, ahol beadtam a megbízást. Ugye pont ezt jelenti a likviditás, ugye, hogyha egy likvid piacról beszélünk, akkor nincs jelentős árhatása a pozíció felvételének. És ebben az esetben, hogyha nem likvid piacról van szó, akkor ugye az előbb elmondottak alapján pedig jelentős árhatása van a pozíció felvételének, hiszen lényegesen magasabban teljesül az én megbízásom, mint ahogy szerettem volna. Ugyanezt ugye megnézve a korábbi példán a likvid piac esetében, hogyha itt is ugyanúgy beadok egy $1 millió megbízást, adott esetben ez lehet piaci megbízás, akkor már a következő árszinten teljesül, és ugye ebben az esetben akkor ez nem 12 millió lesz, hanem abból már $1 millió megbízás teljesül, és gyakorlatilag lényegében árhatás nélkül ugye a következő árszinten, ugye jelenleg itt adtam be a megbízást, a következő árszinten pedig teljesül is a megbízásom. Még ugye összefoglalásként a nem likvid piacon csak jóval magasabban teljesül a beadott megbízásom. Ez kulcsfontosságú lesz, hiszen összességében, amikor az SMC stratégiáról van szó, akkor ugye az első számú cél az intézményi befektetők követése. És az intézményi befektetők lényegében ezt használják ki a pozícióik optimális megnyitására, tehát azonosíthatóak a grafikonon olyan zónák, amelyek segítségével, vagy ahol jelentős mennyiségű megbízás szerepel, és ugye azzal szemben, amikor azok a megbízások aktiválódnak, az intézményi befektetők be tudják nyitni a pozícióikat, éppen ezért, hogyha ezt használják ki, akkor ez azt fogja eredményezni, hogy kisebb lesz az árhatása a jelentős mértékű pozíciójuk felvételének. Hiszen ugye összességében, ha belegondolunk, a piac legnagyobb szereplői azok jellemzően az intézményi szereplők. És akkora pozíciókat szeretnének megnyitni, hogy alapesetben nem tudják megtenni pont az árhatás miatt. Viszont, hogyha használják ugye a likviditást, mint jelenséget a piacon, olyan zónákat, ahol jelentős mennyiségű stop van, vagy adott esetben történik egy likviditás generálás, akkor kisebb árhatással tudják felvenni ugyanazt a jelentős méretű pozíciót, ezáltal ugye optimálisan nyitják be. Úgyhogy összességében
az elméletről ennyit, a likviditás elméletéről ennyit, és a következő részben pedig nézzük meg azt, hogy hogyan lehet azonosítani olyan különböző alakzatokat, különböző zónákat, ahol megjelenik a likviditás, ezzel együtt pedig követni az intézményi befektetőket, illetve nagyobb megerősítéseket szerezni bizonyos szituációban. Tehát az elmélet az összességében ennyi, és a következő részben jön a lényeg, amit ugye a grafikonon is tudunk használni. Ugye, hogyha ránézünk erre az ábrára, vagy hát itt ugye a különböző ábrákra, akkor itt a likviditásnak a megjelenési formáit jelöltem különböző szituációkban. Ugye kezdjük ezzel a nagyon egyszerű példával, egy egész egyszerű sortos mozgással, egy sortirányú trenddel. Hogyha megnézzük ezt a sortos trendet, sortirányú trendet, akkor ugye itt fölül X-el jelöltem azt, hogy likviditás helyezkedik el a csúcs fölött. Ez összességében azt jelenti, hogy ha logikusan belegondolunk, akkor nagyon sok kereskedő, amikor például elindul itt short irányba az árfolyam, akkor egész egyszerűen ide teszi a stop megbízását a csúcs fölé. És a piacon lényegében a likviditás, legalábbis ahogy én használom, az azt jelenti, hogy olyan zónákat keresek, ahol tömörülnek a stoppok. Tehát ahol jelentős mennyiségű stop helyezkedik el. Ugye tételezzük fel azt a helyzetet, hogy nagyon sok kereskedő ezt az impulzust végig sortolta. Nagy valószínűséggel alapesetben ide a csúcs felé helyezték a stopjaikat. Tehát, hogyha ránézek a teljes ábrára, akkor azonosítani tudok egy olyan zónát, egy viszonylag szűk sávot egyébként, ahol jelentős mennyiségű megbízás helyezkedik el. Ugye, hogyha megnézzük, akkor a short pozícióknak ugye a stopja, az long megbízásként jelenik meg ugye a piacon. Tehát, hogyha valaki nyit egy short pozíciót, ugye amikor az kistoppolódik, akkor azt úgymond vissza kell vennie, éppen ezért jelenik meg ugye long megbízásként a piacon. És ez összességében azt jelenti, hogy ez a csúcs fölött jelentős mennyiségű long megbízás helyezkedik el. A másik pedig, ami miatt az a csúcs fölött jelentős long megbízásként jelenik meg, vagy jelentős mennyiségű long megbízás van, long pozíció van, az pedig az, hogy nagyon sokan arra számítanak, hogy ha megtörik ez a csúcs, akkor összességében továbbra is emelkedni fog az árfolyam, tehát ugye buy-stop megbízásokat helyezkednek el például. És ezt az intézményi szereplők nagyon-nagyon jól ki tudják használni ugye a pozícióba lépésre, hiszen rögtön azonosítható egy olyan zóna lényegében az árfolyamon, ahol jelentős mennyiségű long megbízás van, viszont tételezzük fel, hogy az intézményi szereplők short pozíciót szeretnének nyitni. Ebben az esetben, és jelentős méretű short pozíciót szeretnének nyitni. Ugye ebben az esetben, ami jellemzően történni szokott, az az, hogy az árfolyam beleér ebbe a zónába, azaz aktiválja ezeket a long megbízásokat, és azzal szemben az intézményi szereplők be tudják nyitni a pozícióikat. És ez jelenti összességében az, hogy ezért fontos összességében nézni a likviditást, mint jelenséget, legalábbis én ezért nézem a stratégiába, ugye az egész SMC-nek az a lényege, hogy az intézményi szereplőket kövessük, hiszen ebben az esetben nem hagyjuk magunkat úgymond becsapni, hanem tudunk a piac nagyobb szereplőivel menni és őket követni. És ugye, amit ugye az előbb beszéltünk az az, hogy bármilyen megbízással szemben legyen szó ugye long vagy short megbízásról, azzal ellentétes irányú megbízásnak szerepelnie kell. Tehát, hogyha itt az intézményi szereplők ugye short pozíciót szeretnének nyitni, akkor számukra úgymond pont jól jön az a jelentős mennyiségű long megbízás, ami itt helyezkedik el, ezáltal optimálisan tudják benyitni a pozíciót. És utána nagy valószínűséggel az fog történni, hogy az árfolyam folytatja a mozgás short irányba. Ezt jelenti összességében a likviditás, amikor alakzatokról van szó, de nézzük meg a többi megjelenési formáját is ennek, ugyanis vannak tipikus megjelenési formák. Hogyha megnézzük a másik szituációt, ez pedig egy fordulós jelzés összességében, hogyha megnézzük, akkor itt volt korábban egy emelkedő impulzus, majd az árfolyam megtörte a mélypontot. Ezzel ugye összességében azt jelezve a kereskedőknek,
hogy fordulni fog a trend. Ugye ebben az esetben, hogyha megnézzük, akkor mi történik, jellemzően megint ugye a likviditás szempontjából. Egyrészt, hogyha valaki, nem tudom, Fibonacci-t kereskedik, akkor felhúzza erre a mozgásra a Fibonacci korrekciós szinteket, megvárja, még az árfolyam visszajön a 61.8 vagy a 78.6-os szintre, vagy az 50-es szintre, ez most ebből a szempontból lényegtelen, és hova helyezi a stopját? Megint a csúcs fölé, ugyanúgy, mint az előző esetben, tehát nagy valószínűséggel ide fogja helyezni a stopját. Másik, ha például nézünk egy Smartman-is kereskedőt, ugye ebben az esetben például ő egy order blokkra fog belépni, hova helyezi a stoppot? Megint ugye a csúcs fölé, tehát azonosíthatunk megint egy olyan zónát az árfolyamon, ahol jelentős likviditás helyezkedik el. És összességében ezt pedig szintén tudják használni ugye az intézményi befektetők, visszajön az árfolyam ide, és azzal szembe be tudnak lépni például short irányba. Ez egy belépési modell, amit én szoktam használni. De a lényeg az, hogy különböző szereplőknek a megbízásai, különböző adott esetben akár különböző stratégiát alkalmazó szereplőknek a megbízásai jellemzően egy viszonylag szűke bársávba tömörülnek, amit a piac nagyobb szereplői használni tudnak a kereskedés során. Jellemzően ugye az intézményi szereplők. Illetve ugye a másik, ugye további long megbízást generál azok a kereskedők, akik arra számítanak, hogy jön az árfolyam emelkedő irányba, és amikor megtöri ezt a csúcsot, akkor ugye tovább fogja folytatni a mozgást emelkedő irányba. Ugye ez is long megbízásként jelenik meg, hiszen ők ebben az esetben ugye egyenesen long pozíciót nyitnak. Tehát közvetlenül itt a csúcs fölött megint meg tudunk határozni egy olyan zónát, ahol jelentős likviditás van, és összességében igazából a belépési modell, bár ez nem ennek a videónak a tartalma, az úgy néz ki, hogy az árfolyam érinti ezt a zónát, ugye visszajön ebbe a zónába, ahol jelentős mennyiségű likviditás van, ahol nagy valószínűséggel egyébként az intézményi szereplők fognak pozícióba lépni, és utána elindul short irányba, és egész egyszerűen itt már lehet kereskedni short irányba, egyértelműsítve ezzel a piaci helyzetet. És ha ebbe az esetben megnézzük, akkor egyrészt ugye az előző példából kiindulva long irányba itt is volt likviditás, mind a két irányba felvette az árfolyam a likviditást, ugye a stoppokat jellemzően, vagy az ott lévő megbízásokat, és utána megy short irányba. Elsőre ez egyébként elég bonyolultnak hangzik, talán nem annyira egyértelmű, nem annyira exakt, mint például a struktúra azonosítása, az igazából fekete-fehér, nyilván ott is van szubjektivitás, de nem annyira jelentős, illetve talán itt egy ritkábban használt jelenségről van szó, nem annyira gyakori jelenségről van szó, és éppen ezért talán nehéz lehet a megértése, viszont amint végeztünk ezekkel a példákkal, átugrunk az élőcsártra, és megnézzük, hogy ott hogyan néz ki a gyakorlatban ezeknek az azonosítása, és bízom benne, hogy sokat fog egyértelműsíteni a képen. És hogyha megnézzük a következő helyzetet, igazából ez a dupla csúcs és a tripla csúcs, ez gyakorlatilag egy kalap alá vehetnénk, hiszen ebben az esetben ugye nincs jelentős különbség a kettő között, abban a tekintetben mindössze, hogy itt ugye 2 csúcs van, itt pedig 3 csúcs, de ugye az előzőekből kiindulva, hogyha megnézzük, ugye alapesetben a csúcsok, illetve nyilván trendtől függően a mélypontok felett likviditás van, és itt is igazából ez azt jelképezi, hogy a két egyforma vagy adott esetben közel egyforma csúcs felett likviditás helyezkedik el, és ez is ugye mágnesként fogja vonzani az árfolyamot. És a harmadik típusa ennek az pedig nem más, mint egy trendben lévő likviditás, vagy adott esetben nevezhetjük ugye trend vonalmenti likviditásnak is. Itt lényegében ugyanaz a helyzet, mint az előző esetben, csak azzal a különbséggel, hogy ebben az esetben egy trendről van szó. Itt ugye megint különböző stratégiákat elképzelhetünk, de ugye, ha megnézzük, és alapesetben egy nagyon egyszerű példát nézünk, ugye ha érvényben van egy adott trend, akkor a kereskedők ugye a csúcsról, vagy a csúcs közeléből szeretnének pozícióba lépni. Hova fogják tenni a stoppot? Az előző csúcs fölé. Majd a következő megint kialakít az árfolyam egy mélypontot, megint jön egy pullback, megint pozícióba lépnek, hova teszik a stoppot? A csúcs fölé. Tehát
ugye megint meg tudunk határozni egy viszonylag szűk sávot, ugye ebben az esetben ez a csúcs fölött, illetve ez a csúcs fölött, illetve nyilván ugyanez a helyzet a következő esetben is, amikor az árfolyam kialakít egy új mélypontot, és majd visszajön ide, akkor ugye ez a csúcs fölött is, de az a lényeg, hogy egy viszonylag szűk sávban megint jelentős mennyiségű likviditás helyezkedik el, ami megint mágnesként fogja vonzani az árfolyamot emelkedő irányba, és ez fogja ellátni igazából üzemanyaggal az árfolyamot egy adott emelkedő impulzusban. Úgyhogy ez összességében így néz ki. Lényegében, amikor a grafikon elemzésről van szó, akkor ezeket a formákat összességében elég megijezni. Nyilván ez nem fog működni az egyik napról a másikra, tehát ez összességében nagyon sok gyakorlást igényel, de ha valaki megjegyzi ezeket az alapvető formákat, és megfelelően meg tudja határozni az árfolyamon, akkor az összességében mindenféleképpen megerősítésként szolgálhat a kereskedés során. És gyakorlatilag ugyanez a helyzet emelkedő trend esetén is, hogyha ebben az esetben megvizsgáljuk, hogy itt az árfolyam új csúcsot alakított ki, ugye például itt végig longoltak a kereskedők, itt a mélypont alatt van jelentős mennyiségű megbízás, nagyon gyakori szituáció az, hogy az árfolyam feljön ezekért a megbízásokért, főleg akkor, hogyha ebben az emelkedő impulzusban nincs inducement, tehát nincs olyan mélypont, ami alatt szintén stoppok helyezkednek el, tehát az intézményi szereplők nem tudnak pozícióba lépni, legalábbis ugye ideálisan, optimálisan, hanem az első zóna a mélypont alatt helyezkedik el. Nagyon gyakori helyzet, hogy visszajön az árfolyam, felveszi a mélypont alól a likviditást, és utána megy emelkedő irányba. Ugyanez a helyzet itt ennél a fordulós jelzésnél, gyakorlatilag ugye az árfolyam megtöri a mélypontot, megtöri a csúcsot, ez egy tipikus fordulós jelzés szokott lenni, nem csak az SMC-ben, hanem sok másik stratégiában is, tehát ugye egész egyszerűen impulzusokat vizsgálunk, amikor az árfolyam megtör ebben az esetben egy mélypontot, akkor számítunk arra, hogy fordul a trend, és ugyanígy az ellentétes irányban, de ami a lényeg az az, hogy ugye ebben az esetben itt a csúcs fölé keletkezik likviditás, ugye pont az ellentétesen, mint amit itt megbeszéltünk, például ha valaki SMC-vel kereskedik, nyilván itt azért figyelembe kell venni, tehát érdekes lehet, hogy az SMC-ben ezt megerősítésként használjuk, de közben így mutatom be, mármint az SMC keretein belül mutatom be a pozícióba lépést is. Igen, nagyon sokszor egyébként az SMC kereskedők lesznek a likviditás, én is nagyon sokszor úgymond likviditás leszek, de egész egyszerűen utána nincs más teendő, csak pozícióba lépek ismét, hogyha továbbra is valid az adott setup, tehát összességében ezzel semmi probléma nincsen. Nyilván 100%-os bizonyossággal nem lehet meghatározni azt, hogy az árfolyam merre fog haladni, merre fog tovább tartani. Egész egyszerűen valószínűségekkel dolgozunk, ha éppen az adott szituációs stratégiának valid, akkor pozícióba kell lépni, de nyilván ez sokszor nem működik. Ugye, ha valaki például ugyanígy, mint az előző példánál Fibó stratégiát alkalmaz, akkor az 50-es, 61-8-as, 78-6-os, stb. Szinteknél pozícióba lép, és megint megnézzük, itt a mélypont alatt vannak jelentős toppok, jelentős mennyiségű megbízás, amit az árfolyam fel tud venni, adott esetben azért, hogy folytassa a mozgás short irányba, vagy például az intézményi szereplők felveszik, és megy az ellentétes irányba az árfolyam. A dupla ajnál és a tripla ajnál ugyanez a helyzet igazából a mélypontok alatt, ugye stoppok helyezkednek el, ugye a dupla aj esetében is, ugye amikor kezd kialakulni a dupla aj, akkor long pozíciót nyitnak a kereskedők, valaki már mondjuk ezen az ársávon pozíciót nyit, valaki csak akkor, amikor megtörik az a nyakvonal, de a lényeg az az, hogy a mélypont alá helyezik, ugye ide a mélypont alá ebbe a zónába helyezik a stoppokat, amit ugye ami pedig ugye likviditásként jelenik meg a piacon, ugyanez a helyzet a AAA esetében, illetve ugye a trend esetében, ugye itt az árfolyam folyamatosan emelkedő csúcsokat alakít ki, és mindig, amikor visszajön egy adott mélyponthoz, akkor pozícióba lépnek a kereskedők,
ez ugye minden további nélkül lehet valid setup, és ugye ebben az esetben is a mélypont alá helyezik a stoppokat, ahol ugye jelentős mennyiségű stop gyűlik össze, ami pedig elláthatja az árfolyamot később úgymond üzemanyaggal egy ellentétes irányú mozgás során. Úgyhogy összességében így néz ki ezek a különböző alakzatok és megjelenési formák a likviditással kapcsolatban. Adott esetben lehet több is, de hogyha valaki, nem is feltétlen az a lényeg, hogy az összes alakzatot bemagoljuk, és akkor megpróbáljuk azonosítani az árfolyamon, hanem sokkal inkább az a lényeg, hogy megértsük ennek a működési mechanizmusát, hogy hogyan is alakul ki a likviditás, hogyan is generál az árfolyam bizonyos sávokba, zónákba jelentős mennyiségű megbízást, ezzel pedig sokkal jobban el tudjuk sajátítani ezt a jelenséget, mint hogyha megnéznénk az összes különböző alakzatot és bemagolnánk és megpróbálnánk azonosítani az árfolyamon. Tehát én jellemzően úgy szoktam hozzáállni, és a klienseknek is ezt szoktam mondani, hogy igazából értenünk kell, ami a grafikonon történik. Nagyon sokan mondják, hogy igazából a technikai elemzés az nem feltétlen hasznos, nem lehet megmondani az árfolyam mozgását. Igen, valóban nem lehet, de bizonyos következtetéseket le lehet vonni, amit a stratégiának megfelelően használni tudunk, és összességében nem a technikai elemzés fogja jelenteni a profitabilitást, hanem sokkal inkább a mentális tényezők, a pszichológia, illetve ugye természetesen a kockázatkezelés, de ettől függetlenül kell valamilyen rendszer, kell valamilyen módszer, ami alapján a különböző szituációkat azonosítjuk, illetve ugye nagyon sokszor, nagyon hasonlóan történnek a dolgok a piacon, és megfelelő mennyiségű gyakorlással ezt azonosítani lehet. Viszont most összességében nézzük meg a charton, hogy ez hogyan is néz ki a gyakorlatban. Menjünk vissza ide egészen korábbra, 4 órás grafikonon, és nézzük meg, hogy hogyan is generál az árfolyam likviditást, illetve hol vannak a különböző likviditási zónák, miért úgy történt az adott mozgás, ahogy. Úgyhogy ezt fogjuk megnézni, végigmegyünk gyakorlatilag, hogy itt egészen pontosan mi történt, és hogy használja az árfolyam itt hogy használja egész egyszerűen ugye a likviditást. Úgyhogy ha megnézzük itt ezt az emelkedő trendet, ez egy eléggé nem ideális mozgás, de ettől függetlenül ki lehet igazodni rajta. Hogyha megnézzük, akkor itt az árfolyam kialakított egy új csúcsot, itt ugye ebben a fekete gyertyában volt egy pullback, majd az árfolyam kialakított egy új csúcsot, utána itt volt ugye az új csúcs, megint volt egy pullback, megint kialakít az árfolyam egy új csúcsot. És hogyha megnézzük, az új csúcs megtörése után ebben a két szürke gyertyában, sötét szürke gyertyában visszajött és megtörte a mélypontot. Ezt a mélypontot megtörte. Ezáltal, ugye, pont amit a példáknál is megnéztünk, likviditást generált ide. Ugye ide generálta a likviditást, amit itt felvett, és utána ment ellentétes irányba. Hogyha szükséges, akkor nézzük meg még a példán keresztül, megpróbálom visszahozni a példákat. Ugye pontosan ez volt az, amit itt néztünk, ugye volt egy emelkedő impulzus, az árfolyam megtöri a mélypontot, ugye itt megtöri a mélypontot, tehát oda a csúcshoz generál likviditást, ide a csúcshoz generál likviditást, vagy mi történik, pont ez volt akkor, amikor a belépési modellt magyaráztam, ugye felveszi az árfolyam ezeket a stoppokat, és megy az ellentétes irányba. És nézzük meg ebben az esetben is, mi történt. Itt az árfolyam felveszi a stoppokat, látszódik is, hogy itt valószínű egyébként az intézményi szereplők léptek pozícióba, és utána elindul az árfolyam short irányba, és megy short irányba, és gyakorlatilag megfordította a trendet. Tehát itt jól látszódik, hogy volt egy emelkedő impulzus, majd az árfolyam megtöri ugye a mélypontot, ennek az impulzusnak a legmélyebb pontját, ezáltal ugye likviditás generál ide, és utána elindul short irányba. Utána kialakít egy újabb mélypontot, majd ismét egy újabb mélypontot, itt ugye nem volt jelentős likviditás felvétel, viszont hogyha megnézzük ezt a mozgást, ugye itt megint egy trendről van szó, ugye az árfolyam kialakít egy csúcsot, megtöri a mélypontot, ugye ezt jelöltük itt szaggatott vonallal, majd, hogyha megnézzük, akkor visszajön, és utána folytatja a mozgás short irányba. Miért? Azért, mert itt a csúcs előtt nem volt jelentős mennyiségű stop. Nem volt elérhető likviditás, egész egyszerűen a csúcs fölött volt
likviditás, amit az árfolyam felvett, egyébként ez nagy valószínűséggel pont egy hír volt, és utána ment az ellentétes irányba. Majd nézzük tovább. Ugye itt is van egy mélypont, itt is van egy mélypont, adott esetben azonosíthatunk egy trendvonalat. Itt, illetve ugye itt van a csúcs, mi történik? Az árfolyam begyűjti ebből a zónából az összes stoppot, begyűjti a csúcs felül is ugye a stoppot, és utána megy short irányba, ugye itt is látszik, hogy itt volt egy trendvonal, így, itt már összegyűjtötte ezeket a megbízásokat, majd megtörte a csúcsot, és utána indul short irányba. Ugye ami nagyon-nagyon fontos, és az én stratégiámban szerepel, az pont az, hogy önmagában az, és pont ezért egyébként, önmagában az, hogy esőtrendben az árfolyam egy csúcsot tör, az nem jelenti azt, hogy fordul is a trend. Ehhez az kell, hogy a támasz és az ellenállás is megtartsa az árfolyamot. És ugye ebben az esetben, hogyha nem tartja a támasz vagy az ellenállás az árfolyamot, ugye ebben az esetben a támasz, akkor nem lépek pozícióba. Tehát az önmagában, hogy van egy csok a piacon, az nem feltétlenül jelent számomra semmit. Pont ezért, mert nagyon sokszor az árfolyam csak begyűjti a likviditást, és utána megy az ellentétes irányba. Ugye ebben az esetben itt megint van egy mélypont, kialakít az árfolyam egy mélypontot, lereagálja itt az előző csúcsot, nem megy új mélypontra, itt, és nézzük meg, hogy mi történik. Ugye itt megnézzük ezt az impulzust, akkor elég összezavaró lehet, itt van egy short irányú impulzus, egy emelkedő impulzus, ismét egy short irányú impulzus, és ez, ugye nagyon sokan összezavarodhatnak itt, hogy itt volt egy short irányú impulzus, pedig, hogyha megnézzük, ugye ez nem tudott új mélypontot kialakítani, tehát ugye ez egyetlen egy impulzus, és megint ugye mi történik a trendben, az árfolyam felveszi a csúcs felül a likviditást, és utána megy az ellentétes irányba. Ugye itt is jól látszódik, hogy stoppok helyezkednek el, és még ugye, hogyha megnézzük, akkor van egy egyforma csúcsunk, sőt, még adott esetben ezt is figyelembe lehet venni, tehát, hogyha azt nézzük, akkor van 3 közel egyforma tetőnk ebben az esetben, mondhatjuk ugye tripla csúcsnak, és gyakorlatilag az árfolyam felveszi felül a likviditást, és utána megy az ellentétes irányba. Ugye, hogyha folytatjuk tovább, most nyilván csak a likviditásra fókuszálva elemzem a piacot, tehát nem jelölök struktúrát, támasz ellenálló zónákat, stb. Egész egyszerűen csak a likviditásra fókuszálva nézzük meg, hogy mi történt. Úgy itt van egy kis csúcs, az árfolyam megtöri, felveszi innen a stoppokat, következő szituáció, megint megvan a mélypont, ugye itt ismét megvan a mélypont, ugye nézzük meg, mi történik, csúcs. És amit észre lehet venni, és ez nagyon fontos a likviditással kapcsolatban, az az, hogy jellemzően, amikor az árfolyam megtör egy jelentős csúcsot, azaz felveszi a likviditást, innen lehet következtetni egyébként, hogy ott nagy valószínűséggel az intézményi szereplők lépnek pozícióba, az látszódik nagyon sok esetben, hogy nagyon erős impulzus követi. Innen látszódik az, hogy valószínű az intézményi szereplők lépnek pozícióba, hiszen a legtöbb ilyen jelentős elmozdulást azt egész egyszerűen nők tudják generálni, hiszen ők rendelkeznek akkora tőkével, amekkorával az ilyen impulzusokat meg lehet úgymond jeleníteni a piacon, és ez összességében további megerősítés ugye a likviditásra, ugye ebben az esetben van árhatása úgymond a pozícióba lépésnek, tehát hirtelen nagyon sok eladási pozíció jelenik meg a piacon, annak ellenére ugye, hogy használták itt ugye a longos megbízásokat, de ugye képzeljük el azt a helyzetet, hogy mi lenne, hogyha nem használták volna a longos megbízásokat, ugye még sokkal lejjebb teljesült volna a megbízásuk, így ebben az esetben azért optimálisan tudják benyitni a pozícióikat. Ami nehéz a Forex piac esetében az, mondjuk ellentétben a részvénypiaccal, az, hogy az order flow-t nagyon nehéz, sőt, hát nem is nagyon lehet követni, hiszen a Forex piac esetében nem egy központi helyen történik ugye a kereskedés, hanem egy OTC piacról
van szó, még ugye a részvénypiac esetében egy adott tőzsdén, amelyik tőzsdén éppen az adott részvényt jegyzik, ott történik a kereskedés, tehát sokkal jobban lehet követni ugye az order flow-t, ugye a Forex piac esetében sokkal inkább az árfolyamra vagyunk, az árfolyam mozgásra kell bíznunk magunkat ebben a tekintetben, de ettől függetlenül pont itt a likviditás jelenségével kapcsolatban is egész jól lehet azonosítani azokat a különböző zónákat, sávokat, ahol ezek a megbízások helyezkednek el, és ebből pedig ugye következtetéseket tudunk levonni egyrészt az árfolyam irányára vonatkozóan, másrészt pedig összességében fel tudunk állítani egy narratívát igazából az árfolyam mozgásával kapcsolatban. Ugye itt is, hogyha megnézzük adott esetben az emelkedő mozgás esetén, itt vannak stoppok, ugyanígy az árfolyam felveszi a likviditást. Tehát jól látszódik az, hogy összességében ezekbe a zónákba gravitál az árfolyam, lényegében a likviditás vonzza az árfolyamot, és ezekbe az árfolyamba, ezekbe a zónákba halad folyamatosan, és ugye itt megtör ismét egy mélypontot, ugye itt is fölépített itt egy elég lapos mozgásban stoppokat, úgy a trendvonal mellé, visszajött, és utána volt egy nagyon erős impulzus, itt szintén ugye volt egy szignifikáns csúcs, az árfolyam felvette a stoppokat, itt volt elég likviditása a pozícióba lépéshez, és utána folytatta a mozgást short irányba, itt szintén ugye megvolt ez a csúcs, de adott esetben jelölhetjük így trendvonalként. Ugye itt is látszódik az, hogy megjelenik valamilyen szinten a szubjektivitás, de a többi eszközzel kombinálva azért elég egyértelmű képet lehet kapni az árfolyam mozgásáról. És hogyha itt nézzük meg ezt a képet, ez nagyon érdekes. Ugye itt ez tipikusan a fordulós jelzés, ugye van egy emelkedő impulzus, majd az árfolyam megtöri a mélypontot. Ugye itt van egy csúcs, itt van ismét egy csúcs, itt kialakít egy mélypontot, megtöri a mélypontot, ugye pontosan itt tartunk ebben az elméleti ábrában. Így, majd mi történik? Az árfolyam ugye ezzel generál likviditást ide. Majd felveszi, és utána megy short irányba. Felveszi ezeket a stoppokat, és utána megy short irányba. Ugye ebben az esetben is mi történik? Látszódik is egyébként itt a gyertyáknak a reakció, hogy valószínű kereskedők itt léptek pozícióba. Megint adott esetben lehet Fibó, vagy bármilyen másik kereskedő, és ugye itt vannak a stoppok. Ugye egyrészt, ha például nézzünk egy SMC kereskedőt, oké, itt volt egy csok, akkor belép a pozícióba. Aki például a Fibóval lép pozícióba, felhúzza a Fibót, itt lép pozícióba, megint a csúcs felé teszi a stopját. Ha valaki például, nem tudom, breakout kereskedő, tehát hogyha megtörik a csúcs, akkor lép pozícióba long irányba, az pedig ide helyezi el ugye a buy stop megbízását, és az aktiválódik ugye a csúcs megtörése után, ami pedig szintén long megbízásként jelenik meg a piacon. És összességében, hogyha megnézzük, az árfolyam megy short irányba, felveszi ezeket a megbízásokat, felveszi a likviditást, és utána megy short irányba. Ebben az esetben ugyanez a helyzet, megint itt volt egy jelentős csúcs, felvette az árfolyam a stoppokat, itt szintén, megint mélypont. Az, hogy az árfolyam itt mélypontot tör, talán még nem, ezt nem törte meg, legalábbis a csárton az látszódik. Az, hogy az árfolyam mélypontot tör, az nem jelenti azt, hogy fordul is a trend, ugye pont ezért kell az, hogy a támasz vagy az ellenállás tartsa is meg az árfolyamot, és itt szintén itt vannak a stoppok, itt volt egy bullish impulzus, itt volt a mélypont, felveszi az árfolyam a stoppokat és megy emelkedő irányba. Itt is. Mondjuk ez egy eléggé oldalazónak tűnő árfolyam mozgás, legalábbis így első blikre, nyilván, hogyha a struktúrát alkalmaznánk, az order flow-t alkalmaznánk, akkor ezen is egyértelműen ki lehetne igazodni, és ugye ugyanez a helyzet ebben az esetben is, egyrészt itt is felvette az árfolyam a mélypont alól a likviditást, ugye itt volt egy jelentős csúcs,
felvette a stopokat, itt is felvette a stopokat, és látszik, hogy milyen erős impulzussal ment az emelkedő irányba. Itt ez nagyon tipikus, ugye megtöri a mélypontot, amit már itt többször néztünk a charton, megtöri a csúcsot, megtöri a mélypontot, tehát megtöri a mélypontot, megtöri a csúcsot, tehát a mélypont alá generál likviditást. Ugye megint felveszi, itt látszódik ez a nagyon szép gyertya, felveszi ezeket a stopokat, és megy az árfolyam ellentétes irányba. Itt van a következő. Az árfolyam megtöri a csúcsot, ezáltal a stopok itt vannak a mélypont alatt. Felveszi az árfolyam, és megy emelkedő irányba. Úgyhogy összességében lényegében ugyanezt tudnánk csinálni, a végtelenségig számtalan hely van, ahol ez összességében megjelenik, de gyakorlásképp úgy gondolom, hogy ennyi volt, ennyi elég volt. Természetesen összességében ez is az a jelenség, ami, ahogy említettem, már nem fog egyik napról a másikra működni, tehát az nagyon sok gyakorlást igényel, illetve ami nagyon fontos, hogy önmagában nem működik. Tehát ezt is szintén kombinálni kell a különböző eszközökkel, order flow-val, struktúrával, a különböző jelenségekkel a charton, tehát önmagában, mint jelenség a likviditás nem működik, viszont megerősítésként egyértelműsíteni az adott szituációt, ahhoz ugye minden további nélkül használható. Úgyhogy én összességében ennyit szerettem volna ebben a videóban. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!